Minden futás egy úttal kezdődik. Azzal az első lépéssel, amikor még tele vagy reménnyel és energiával. De ahogy haladsz előre, az út egyre hosszabbnak tűnik. Elkezded érezni a fáradtságot, a tested jelez, a fejed tele van kételyekkel. Az út monoton, néha egyhangú, mintha soha nem érnél célba. Olyankor könnyű azt gondolni, talán most megállok, most feladom. De van valami benned, ami hajt tovább. Az a belső erő, ami nem engedi, hogy megállj. Mert tudod, hogy minden lépés közelebb visz a célodhoz, és hogy a fáradtság csak egy átmeneti állapot. Ez az út nem csak fizikai kihívás, hanem egy utazás önmagad felé. És amikor végre megérkezel, amikor átléped a célszalagot, és megállsz egy pillanatra, hogy levegőt vegyél, az az érzés, az öröm, a büszkeség, a megkönnyebbülés megfizethetetlen. Megcsináltad. Nem volt könnyű, de megcsináltad. Pont ilyen az élet is. Tele kihívásokkal, nehézségekkel. De a cél mindig ott van előtted. És nem számít, hogy milyen gyorsan érsz oda, a legfontosabb, hogy elindultál és kitartottál.